Nagyon fontos, hogy díszítsük a házat, tehát az így december, hát tulajdonképpen télapóval szokott az úgy elindulni, hogy ilyen kis fények az ablakban, és akkor van mindig egy pont, amikor kis karácsonyi sütik, beszerezni az összes, nem tudom, hal, pulyka, fa. Most már könnyebb, hogy nem kell mindent eldugni, de azért voltak évek, amikor ez nagyon nagy, hogy mondjam, logisztikát igényelt, és így is volt, aki ugye hát megtalálta az ajándékát. Pár évig az volt szerintem, hogy 24-én te így zenéltél nekünk. Tehát, hogy zongoráztál, emlékszem, hogy így nagyivalót bementünk, hogy az ő a legkisebb szobaszalon kb. És így mindenki behúzódott, és tehát ez volt. Igen. Én egyébként mindig nagyon szerettem egész életemben ezt az időszakot, illetve erre a karácsonyra való várakozást, mert hogy nem tudom, nekem ez mindig ilyen tényleg nagyon mesebeli lett, vagy hogy nagyon, nagyon elhittem ezt az egész varázslatot. Mászkálok a házon, és így csak így ordítom, hogy az egyetlen dolog, amit szeretnék karácsonyra, az te vagy. Tényleg ilyen szeretet van, és ezért fontos ez az ünnep nekem nagyon, mert hogy itt van apukám is, meg a nagymamám is, és így ezért. Ja. 24-e reggel az ilyen, hát ilyen pizsiparti, és akkor ilyen forró kakaó valami, és akkor így hát közös, hát többnyire azért valljuk be, rajzfilm. Rajzfilmnézés, igen. És milyen rajzfilmet nézünk? Barbie. Igen. Ezt azért mi részben leszavazzuk, de... Hát a nem is én választom. Mamával nézzük. Én nagyon szeretem azt, hogy ilyen hosszan zajlik. Tehát, hogy mindenki nem egyszerre, igen, ő nem, hogy nem az van, hogy egyszerre mindenki kivont mindent, hanem egy picit úgy figyeljük egymást, hogy kitől mit, és hogy tényleg az a része is megtörténik, hogy ki kinek adja, és odafigyelünk. Ezért kezdem mindig én. És amikor így nézem, ahogy így Máté, meg Hanga, meg mama így szépen lassan így kihajtja minden ragasztást, és meg így, és így, jó. Környezettudatosak vagyunk. Hát igen. Újrahasznosított csomagolóanyag. Ja. Amikor először beszélgetünk erről, azt hiszem még ilyen 8-os koromban volt. 7-es. Na, és hogy így ilyen egészen vicces, ilyen százalékos arányokat mondtam, hogy mennyire tetszenek a lányok és mennyire a fiúk. És aztán így teltek az évek, és ez így változott. Egyre jobban elkezdtek érdekelni a fiúk, akkor először így a barátaimnak azt tudtam először, hogy biszexuális vagyok, és aztán talán Hangának coming out-oltam. Hát érettségi előtt voltam, amikor meg már Emmának is coming out-oltam, meg abban az évben nagymamámnak, úgyhogy volt néhány ilyen coming out-om. És én úgy emlékszem, hogy ez évente, vagy hogy mondjam, ez a bizonyos időszakonként, így, ahogy neked ment ez a folyamat, hogy hány százalékon hol tartasz, hogy akkor ez így mindig újra-újra előjött. Hát az első az, szerintem ez a tipikus reakció, hogy úristen, mit csináltam, vagy hogy én ebben hol vagyok benne, és a féltés, tehát hogy na itt a raptor is. Szóval, tehát, hogy azt nem akartam, hogy valaha, nem tudom, úgy jöjjön haza, hogy őt megverték, az csak azért, mert mondjuk ő egy fiúkkal szeretne kapcsolatot. Tehát ez a része volt, ami rossz volt. Az egy percig nem merült fel, hogy én ezt nem nézem jó szemmel, vagy hogy nem fogadom el, de az, hogy milyen nehéz élete lehetett től, akkor az a félelem az volt. Arra emlékszem, hogy Máté ezt mondta, hogy szerinte lesz egy barátnője, és akkor szerinte szakítani fog vele, és szerinte utána akkor majd lesz egy fiú. És akkor én gondoltam, hogy ez biztos nem így megy, tehát hogy én nem tudok erről semmit, de hogy valahogy azt éreztem, hogy hát ez szerintem nem így fog zajlani valahogy, de nem, tehát így nem volt az a remény, hogy hátha. És az például, tehát az elfogadás az tényleg így sok év, vagy az, hogy most mondjuk hol vagyok az egésszel, tehát, hogy tényleg biztos, hogy ez egy út, amit az ember így jár, de most már tényleg bátran kijelentetem, hogy nincs az érzés bennem, hogy jaj, minden olyan jó, csak ha esetleg hetero lenne, vagy csak ha nem lenne transz, mondjuk az Emma, vagy nem tudom. Hanem az van, hogy én így, tehát, hogy pont így jók. Egy pont színjátszó ilyen buli volt, a Mátét én hoztam be abba a körbe, és hát őszintén már mindketten elég ittas állapotban voltunk, és a Máté az így mellettem ült, és egyszer csak így oda tolta elém a telefonját, és a jegyzetei közé így azt írta fel, hogy lehet, hogy biszexuális vagyok. Egyből az volt, hogy menjünk ki és beszéljünk. És akkor felálltunk és kimentünk, és akkor ott beszéltünk róla, és nem tudom, hogy miért tudtam, hogy erről most fontos beszélni. Ez teljesen lehetett volna egy vicc is,
És emlékszem, hogy hát nem tudom, mit szabad mondani, vagy mit nem, akkor ott azért úgy... Ja, én nagyon sírtam. Igen, és szerintem nagyon féltél tőle, hogy mit reagálok, és közben meg így amúgy egyáltalán nem volt kérdés nekem sem, hogy mit reagálok. Poénkodott valaki ezzel, hogy na hát akkor már senki se hoz haza lányt. És akkor az előszobában voltunk, és akkor így tök szomorú lettem, hogy így, de én így fogok. És hogy így... Te már akkor tudtad. Igen, hogy de én fogok, és így olyan szomorú volt, hogy így úgy éreztem, hogy így nem mondhatom ki, meg hogy ez így egy ilyen utánzás lenne, hogy akkor na Máté meleg, akkor én is valamilyen más beállítottságú vagyok. És hát így aztán meg így büszke voltam, amikor így éves munkádra mentem, és akkor papával mentem, és ugye az lett a címe, hogy meleg vagyok, és akkor így papa így hátrahőkölt, és így bátor a fiam. És így mondtam, hogy igen. Az egy nagyon érdekes folyamat volt. Az eredeti címe az lett volna, hogy homoszexualitás. És ugye ehhez képest az a címe, hogy meleg vagyok. És emlékszem a folyamatra, és hogy olyan május környékén volt, ugye, az előadás kb. És szerintem karácsony, tehát ilyen december-január környékén volt az, hogy azt mondta Máté, hogy ő új témát akar. Tehát, hogy ez nem, és akkor tényleg az, hogy hát benne van már, ugye sok interjút kellett készíteni, és akkor valahogy akkor én nem nagyon szeretem befolyásolni egyébként a gyerekeimet, de akkor azért inkább kicsit annak a pártján voltam, hogy hát lehet, hogy most még egy picit nyomni kéne, és hogy tehát beszélgettünk arról, hogy egy másik témánál is az ember lehet, hogy akkor megint eljut egy mély pontra, és hogy akkor emlékszem egy olyanra, hogy ott egy picit inkább afelé, hát nem is, de szóval az volt, kifejeztem azt a véleményem, hogy szerintem most ezt inkább nem kéne elengedni. És ennek úgy utólag örülök. Hát oviba is eléggé fiús lány voltam, ezt így kimondhatjuk. A rövid hajat azt így végig akartam, és amikor elbalagtam az oviból, akkor így megkaphattam, hogy akkor rövid a hajam. És hát így szerettem apukámmal így borotválkozni, és így megfordítottuk a pengét, és ugye csak behaboztuk, és így lehúztuk. És aztán így rájöttem, hogy nekem így a lányok jönnek be, akkor így coming out-oltam leszbikusként apukámnak. Ott így végig sírtam az egész beszélgetésünket, hogy szerintem ő csalódott bennem, meg hogy nem tudom. És akkor így megnyugtatott, hogy így Máté is már így ezt így felvezette neki, és hogy emiatt így ugyanúgy szeret, meg ilyesmi. De még mindig volt valami fura, és aztán rájöttem, hogy mi zavar annyira. Mert hogy ott már nem mentem a női részre vásárolni, hanem így a fiú részen vásároltunk, meg így mosdóba meg nem jártam ilyen publikus helyeken. És így rájöttem, hogy az zavar, amikor azt mondja, hogy a húgom, vagy a lányom, vagy a nevem, és akkor így szépen lassan így rájöttem, hogy engem nem az zavar, hogy így nem tudom, nem szerethetem a lányokat, vagy ilyesmi, mert hogy igazából szerethetem, hanem hogy így lányként vagyok definiálva. És akkor elkezdtem a férfi mosdóba járni, férfi ruhákat hordani, úgy vágatni a hajam, így van, ahol már olyan nevet vettem fel, ami férfi név, és aztán így szerintem nem tudom, hogy volt-e olyan pont, amikor így elmondtam, de volt olyan, amikor elkezdtem beszélgetni így a tesztoszteronról, hogy milyen terápiák vannak, meg hogy mutattam videót, amikor egy lányból lett fiú, meg így szépen lassan így bevezettem így mindenkinek, és igazából így majdnem, hogy így adta magát, hogy az vagyok. Mindenki azt hitte, hogy ez egyfajta, ő így dolgozza fel a témát, történet, hogy így egy kicsit most azonosul ezzel, és hogy én teljesen emlékszem arra, amikor te egyszer ezért így teljesen kiálltál, hogy én nem, tehát hogy én egy másik ember vagyok, és hogy nem az van, hogy én most itt így bármilyen, nem tudom, feldolgozáson megyek keresztül, hanem velem meg ez van. És szerintem annyira ez ilyen más is szerintem egyébként, hogy te ezért így ki tudtál állni saját magadért. És onnantól fogva én emlékszem, hogy bennem volt egy teljes váltás így ezzel kapcsolatban, hogy jó, akkor innentől fogva, akkor máshogy kezelünk. Emma rá jellemző, hogy ő egy dolognak így utána néz, tehát hogy ő úgy prezentál valamit, hogy hát konkrétan tényleg tudja, hogy mondjuk a műtét, akkor ez a tesztoszteron dolog, és tehát, hát amikor ő valamit már velem megoszt, akkor már egész biztos, hogy ő arra készül, tehát fel van készülve abban a témában, sokkal jobban, mint én. Tehát
Úgyhogy körülbelül az egyébként megnyugtató is, hogy neki már majdnem, hogy válaszai vannak bizonyos dolgokra. Viszont állandó konfliktusokba ütközik, tényleg uszoda, tényleg ez a mosdózás, tehát hogy hányszor kaptuk meg, hogy ez egy női mosdó, amikor ugye bejött velem ő, ugye akkor még lányként, és hogy nem tudom, tehát hogy tényleg így hangosan kimondtam a nevét, hogy Emma, akkor itt leszek, azért, hogy akkor hallják, hogy ül. Nem tudom, tehát ilyen megalázó volt. Nagyon, tehát számomra is szülőként is stresszes volt kifejezetten. Nem gondolok magamra feltétlenül úgy, mint transznemű, mert hogy ezt is kicsit úgy élem meg, mint egy ilyen elvárás, hogy jó, adj egy nevet neki, és akkor ez a legegyszerűbb, meg a legelismertebb, vagy legismertebb, még így ebben a szűk körben is. De hogy igazából én mindig úgy gondolom magam, hogy nem egy transznemű fiú vagyok, hanem egy fiú, és hogy csak egy átlagos fiú akarok lenni. Én azt érzem, hogy a melegektől azt várjuk el, hogy jó, persze, nyilván azzal is azt csinálsz, amit szeretnél, csak közben viselkedj úgy, mint a hetero emberek, és alkalmazkodj a hetero társadalomhoz. És azt gondolom, hogy akkor tulajdonképpen ugyanúgy semmit, vagy nagyon keveset fogadtunk el, hogyha így gondolkodunk erről. Hiszen miért nem lehetne mindenki úgy saját maga, ahogy saját maga, és nem pedig megpróbálni másra hasonlítani. Tehát én azt gondolom, hogyha valaki lehet egy családon belül meleg, és ezt elfogadja a család, de közben nem beszélhetünk róla, mondjuk akár egy párkapcsolatról is, mert nem hozzuk szóba, mert olyan furcsa, akkor igazából ő nem él teljes életet, hiszen nem tudja megosztani azt, hogy vele milyen dolgok történnek. Karácsony, az különben is szerintem egyébként egy stresszes időszak, tehát hogy azért több időt töltenek a családok együtt, még egy nem LMBTQ családban is abszolút szerintem sokkal több konfliktus is lehet, meg ilyesmi, tehát ez valahogy ez mint a nyaralás, hogy akkor azért úgy, nem tudom, akár súrlódások is vannak, valakit muszáj szerintem találni, aki segíti az ember, tehát hogy ne egyedül kelljen ezt vinni. De el kell ugye nekünk is fogadni egymást, és nem csak így a melegséget kell, hanem az, hogyha valaki lassabban dolgozza fel, vagy nehezebben, vagy még nem olyan nyitott, és hát amennyi lehetőség van, vagy amennyi bátorsága van az adott személynek, tágítani a nézőpontját a családnak, ha erre van lehetőség. Ha mondjuk a család nem is annyira elfogadó, szerintem van már itt egy olyan közösség, akikhez azért lehet csatlakozni, és ahonnan lehet erőt meríteni. Én mindig arra gondolok, hogy ezeket a gyerekeket én akartam, hogy megszülessenek, tehát hogy akkor milyen alapon támasztok én elvárásokat irántuk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy annyira nagy érték egy gyerek, hogy azt azért hát néha küzdeni kell esetleg belül. Hogyha nehéz esetleg elfogadni, de nem szabad feladni. Ezek annyira ilyen nagy szavak, de hogy most inkább időt szeretnénk tölteni egymással, és szeretettel fordulni egymás felé, és megpróbálni megérteni egymást, vagy pedig elhatárolódni, de én nem vagyok bele biztos, hogy ez egy jó út, vagy hogyha azon valaki egyszer elindul, abból mindig lehet még visszafordulni. Tehát, hogy ha most nagyon elutasító és nagyon elzárja mondjuk a gyerekét, vagy a testvérét, akkor lehet, hogy utána később, amikor neki van rá szüksége, akkor már ez nem fog hozzá visszafordulni. Ezt lehet szeretni a másikban, amit megmutat, és nem azt, amit mi gondolunk így a fejünkbe róla. Úgyhogy szerintem ez a fontos, hogy ezáltal egy sokkal színesebb és boldogabb embert ismerünk meg, hogyha hajlandóak vagyunk nyitni felé, és érdeklődünk az iránt, hogy ő mit érez, mit csinál, és hogy mi az az LMBTQ közösség, aminek így a tagja. A titok az valahogy azt gondolom, hogy ez mindig egy ilyen erős nyomás, hogy azt őrizni kell, figyelni kell rá, tehát annyi koncentrációt igényel, tehát én például még az ilyen meglepetések megtartásában is rossz vagyok, hogy biztos azt kottyantom el, amit pont nem kéne, tehát hogy annyi energiát viszel, nem beszélve arról, hogy valamiféle, hogy mondjam, akkor lesz egy ilyen sötét része a családnak, és hát az biztos, hogy nem tesz hozzá. Még azt akartam mondani, hogy szerintem bárki, aki nem tudja elfogadni mondjuk egy családtagját, tehát arra gondoljon, hogy ő mennyit veszít. Tehát, hogy azzal, hogy konkrétan ez az ember akkor kiesik akár emiatt az életéből. Tehát, hogy saját magától veszel dolgokat, rengeteget. Tehát most én utálom a Mátét, mert ő meleg, vagy az Emmát, mert ő transz. Hát én nem is tudom, hogy annyi sok minden az évek alatt, hogy miről maradtam volna le, hát ez elképesztő. Tehát, hogy
Tiszta hülye lettem volna.